részemről arról fog szólni, hogy oda fogok menni emberekhez, és megkérdezem a véleményüket különböző dolgokról. Azért, mert érdekel az emberek véleménye, és szerintem másokat is érdekelni, tök mindegy ilyen témában. Most szeretek emberekkel foglalkozni. Érdekel, hogy mi lehet mások fejében, megismerni őket. Mert ez fontos, mert ez hasznos. Ha valaki valamit nem mer megkérdezni, én megkérdezem helyette. Mi a fontosabb, a szerelem vagy a jó szex? Nem mind a kettő. Szerintem a szerelemhez hozzátartozik a jó szex. De létezik-e mondjuk szerelem jó szex nélkül, vagy létezik-e csak jó szex a szerelem nélkül? Mind a kettő létezik. Szerintem is. A kettő ez teljesen összekapcsolható dolog. Szerelem. Ez ilyen összefüggésben van, szóval hogyha szerelmes vagy, akkor valószínűleg a szex is jó. Már csak akár elfogultság miatt is. Vagy kicsit azt hazudjuk magunknak, hogy jó. És aztán később, amikor elmúlt a rózsaszín köd, akkor kiderülnek a szerelmek. Hogy akkor mégsem. Akkor fontos ez szerint a kémia is, nem? Persze, mindenképpen. Hát az nagyon-nagyon fontos. A kémia. Igen. Szerelem. Na, az tovább tart. Hát nem lehet a kettő között különbséget hozni. Szerelem. Ezt úgy gondolom, hogy abszolút tényleg együtt jár. Tehát, hogy... Hát, mármint, hogy... Most, ha valaki két nagyon tapasztalt fél, tényleg csak szexelni akar egymással, akkor lehet, hogy egy rohadt jó szex szerelem nélkül. De szerintem azért az az igazán jó, amikor a szerelem együtt van a szexel. Lehet úgy szerelem aztán, hogy tart egy ideig, aztán a szex miatt pont abban maradt. Tehát, hogy ez így nagyon... Ez sok mindentől függ. A szerelem. Szerelem. Hát szerintem a kettő összefügg. Hogyha... Szóval, hogyha van szerelem, akkor jobb a szex is, szerintem. Szépen megfogalmaztam, hogy... A jó szex a szerelmeddel. Hát... Nem tudom, de... De... Hát attól függ, hogy kicsodának, nem? Mármint... Nekem úgy egyik se nagyon, de... De valakinek biztos valamelyik vagy mindkettő. Mindenképp a szerelem, de úgy nem alakulhat ki szerelem szerintem, hogyha nincs jó szex. Szerelem. Hát ez a szerelem.